Sziasztok! Ez egy eladó kispolszki, és lengyel barátaink kérésére készítek róla egy videót, de szerintem jó lesz ez bárki másnak, akit érdekel a hirdetés, és megnézi a használt autót. Először járjuk ki körbe a járgányt. 1988-ból Szegedi Merkur terepről hoztuk. Úgyhogy emlékszem, még a színért majdnem őrre mentek annak idején a leendő tulajdonosok. Hát nekünk hál' Istennek ez a szürke jutott, mert annak idején még volt az a sárga. Az autó mindig garázsban állt, hitelesség jelöl abból a garázsból. Kicsit kupi van, bocs. Na, keressünk rajta hibát, mert ugye mindenkit az érdekel, amikor autót vásárol. Hát a bal első ajtó az valószínűleg azzal valami történt, de hát hogy mikor és mi, ezt arra nem nagyon emlékszem. Azt mondja, hogy a küszöbbel soha nem kell foglalkozni. Azt szerintem rendben volt, viszont amire emlékszem az az, hogy a mindkét hátsó sárvédő az valahol itt el lett vágva, és egy helyi lemezdoki nagyon ügyesen helyrepofozta. Annak idején örültünk neki, szuper volt. Haladjunk tovább. Jobb oldal, sárvédő ugyanolyan. Javított, be is nézhetünk alá egy picit. Ugye ez mindenkit nagyon érdekel, hogy mi van alul. Valahol a 90-es évek környékén kátránnyal lefestettük az alját. Jobb oldali ajtó rendben van. Ugye csomagtér, tető, hát olyan, amilyen. Ablak sose volt törve. Lámpa eredeti. Felületi rozsda. Ha nézzünk bele a csomagtartóba, és amit mindenkit nagyon érdekel, az, hogy mi van a pótkerék alatt. Na, ami biztos, hogy erre emlékszem, hogy ez javítva volt. Hát igen, nem festettem utána direkt, hogy nehogy azt mondják, hogy eltakarjuk a hibát, viszont ez átszakadni nem fog. Akkumulátor van. Igen. Akkor nézzük meg a motorteret. Jelentős olajfolyás nem volt. Kicsit áttörölgettem azért, ne legyen nagyon koszos vagy pókhálós, de így alapjáratban rendben van. Belül tiszta, mindig szerettem takarítani. Megkímélt, hátul is. Hát, igen, ez itt egy picit úgy látszik elfáradt. Na, nézzünk egy indítást. Kilométer 60 000. Hát emlékszem, hogy kb. 30 000-et, édesapám 30 000-et én tettem bele, de már 10 éve senki semmit. Nézzünk egy indítást. Hát meleg a motor, úgyhogy pöcre indul, de gond nincsen. Nézzük a lámpákat meg még. Minden igaz, a jobb hátsó lámpa az nem ég. Igen, ezt jól látjuk. És ha még megnézzük az elsőt. És igen, a bal első index, azzal is van valami teendő. Hát nagyjából ennyi, gyerekek. 37 éves autó. Csodát ne várjunk. Valakit érdekel, szívesen elmondok róla még több részletet. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!